A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Két nagyon érdekes autó van itt mellettünk, meg két nem teljesen normális pilóta. Egy Jaguar és egy olyan autó, amit nagyon vártunk már vissza, és sosem sikerült hoznunk. Ugye hoztunk nyári gumival Vitarát, de az 1.6-os szívó volt, most hoztunk egy 4 turbót, cserébe nem sikerült ugyanolyan motorral, mint amilyen volt, hiszen ez majd Csabi elmondja, ez egy kicsit erősebb, de először Jaguarral fogunk kezdeni. János, mondd el, hogy erről mit kell tudnunk. Ez egy Jaguar XF, és szerintem a Jaguarnak az egyik legszebb régi ilyen modellje. De az arról volt híres, hogy annak, amikor kihozták, hogy ezt tényleg akkor komolyan gondolták, hogy a német prémium gyártóknak egy komoly konkurenciát állítanak, és egy vezetési élményre is próbáltak hangsúlyt fektetni. És pont ezért ugye ebből volt 3000-es dízelből sima is, de ez nem sima, hanem volt S verzió, és ez 275 lóerő, meg 600 Nm most ez az autó. És ugye a automatában ugye van S állás, plusz van még performance kapcsoló, tehát hogy tényleg elvileg... Hogy széjjel rúghasd a dízelt? Ne, hát csak hogy haladjon, tehát meglegyen az az élmény. Nem sportkocsinak apostrofálták sose, csak hogy legyen az, hogy ez is tud haladni, meg azt tudom is, hogy ez is így jó volt vezetni annól, mert ilyen tesztautó járt nálam, nem S, csak sima dízel. De ezeket jó volt vezetni, ugyanez, mint a mai világban a Giulia, ami szintén olyanra csinált meg az Alfa Romeo, hogy azért hogy oda lehessen rakni az prémium márkák mellé. El is engedték. Igen, ez mondjuk igaz, de ettől függetlenül az egy jó autó volt, még ment. És én azt gondolom, hogy ez is még gyártották, ez egy jó autó volt. Amúgy semmi extra nincs benne, ráadásul végre egy olyan autó, ami nem tuning, tehát ez így ahogy van széria, tehát hogy ezt így tudja. És ez már öröm. Igen. Nem a Sper miatt fogunk itt örülködni, mert nincs benne, de elvileg a nagy teljesítmény, meg tényleg ez a jobb vezetési élmény. Persze ez egy ilyen kényelmes utastérrel párosítva, az azért megvan benne. Mondjuk egyébként volt neonkékben R verzió, egy 450 lóerővel, tehát volt ebből sportos változat? Volt, igen, de nekem az is egy újdonság volt, hogy egy Jaguar dízel csinál, ugye egy időben még az is elképzelhető, aztán a dízelből is egy sportosat, az megint egy következő lépcső volt. Csabi, volt a Jaguarhoz között, vagy ehhez a márkához? Az az igazság, hogy nem rémlik. Akkor ennyi is mehetünk tovább. Libegezte Bádeslusz. Igen. Pedig tényleg azért vannak komoly modelljeik, tehát az R-eket is láttam, még versenyeztek is, volt belőle versenyautó, nem sok, de azért volt. Hát egyszer voltunk egy Jaguar rendezvényen, a gyári Jaguar instruktorok mellett mi is. Igen, így van. És a XJR, vagy XKR, valami sok R-es volt. Úgyhogy, de személyes tapasztalat olyan sok minden nem volt vele. Kíváncsi vagyok rá, hogy ez mit fog tudni. Ugye ezt egy 5-öshöz, vagy egy A6-oshoz, vagy egy E-osztályhoz tudnánk lőni. Hát abból meg aztán van annyi abból azért van 3000-es dízel szerintem. Igen. Játszátok le, hogy ki fog kezdeni, és gondolom egy kör melegítés azért ennek se fog ártani a guminak. János, döntsd el, te meg mérj egyet, mert nagyon kíváncsi vagyok. Még egy apró sztori most jutott eszembe. Hogy azért jó, ha külföldi instruktorokkal együtt dolgozol itthon, mert utána, ha kint egy nemzetközi rendezvényen felismernek, utána megkapsz mindent, ami szemlőkszállik. Tehát ezekkel, aki a Jaguarnak a gyári instruktor főnöke volt, azzal összefutottam a Ascari versenypályán, ami hát Csabi tudja, hogy mekkora élmény már maga a versenypálya. Majd megismert, mondta, én vagyok az, menjek az első autóba, majd elkezdtek matatni. A kocsi, amikor beindítottak, úgy szólt, mint egy VRC, és mondták, hogy mehetek arra. Utána visszaértem, megint matattak, és utána a kocsi visszaállt. Úgyhogy... Most ki menjen elsőnek, János? Ő? 27, egy picit visszament. 27-en állunk. Jó. Ez IQ, vagy mi ez? Igen. Hát nem, a tiéd, János, az nem látható. Szabad szemmel. Annyira kemény, hogy a kocsi nagyon sok helyről feketének tűnik, de egyébként egy nagyon sötét zöld. Gyönyörű színe. Szép csöndesen, de azért elindult. Ja, nem néztem hozzá ellenfeleket. Hát a márkán belül ne nézz. Ott nem tudod. Igen. 5-ös, 530D, ilyesmi. 6 3 literes dízel. 320 CDI ment, nem? Abszolút.
mindjárt keresek. Csak az összkerekes volt, nem? Az még a lalika. Tájékoztasd a nézőket, mi történik. Ja. A7 50 TDI. Az még egy ilyen nagyobb autó. Kicsit azért erősebb, igen. Hát jön szép csöndbe. Jön, teszi a dolgát? Tehát a sportos az nem a hangzásból derül ki. Érdekes, hogy ahogy elmentek, nekem ott sem volt hangja. Nem? Nem? Tehát egy semmi. Én a gumiból tudtam. Na itt van A6 Avant 3 TDI, 49,988, tehát a kereken 56 picivel. És akkor onnantól kezdve 51 valami lesz szerintem. E2 50 CDI 50 fél, tehát akkor ez az 50 0 vagy 50 fél. Mondjuk a 250 CD-t illene, hogy megverje. Igen? Hát már ugye az egy jó időnek számít egyébként, mert azért ez itt belerúgdos ilyen Honda S2000-ben, meg LC500-ba is. Tehát ezek azért nem rossz idők. Jó kerék volt, meg összkerekes. Igen. De ez, hogy semmi hangja? Tehát óriási. Kis túlzással messziről mondhatnánk, hogy elektromos. Igen. Csak egy gumisír alatt. Csendes, tényleg ez a sofőrös autó. Első kör 53,933, összidő 1 perc 41,780. Csak nézegettem, ahogy megyek lefele folyamatosan a dízelautókat, hogy mik azok, amik még így egyáltalán ellenfelei lehetnek. Két literes Mondeo Titanium is 52 fél, mondjuk az kisebb azért. Phaeton 52800. Az elmúlt hetekből a Leaf E Plus-szal van egába, egy tizeddel gyorsabb, mint az E Plus. Kicsit jobbra számítottunk Jánossal, 53,933. Nem rajtam múlt szerintem. Tudom. Mi az élmény? Mesélj, vagy mi történik? Alapvetően az ereje, meg minden nagyon rendben van, csak az a baj, hiába a DSC kikapcsolja, csak világít a gomb annyi. Aha. Nem az, hogy bele, nem ad gázt. Igen. Amíg Az, hogy bele. itt is már a célegyes közepén voltam, mire elkezdett gyorsítani. Tehát amíg még kormányszög van, próbáltam nyitni minél hamarabb, de nem, addig nem. De egyébként nagyon kényelmesen lehetne reptérre utasokat szállítani, mert az egyébként látszik, hogy... utána megjön az ereje, nagyon kellemes, és a Bent van váltó is. hangja, mert itt kívülről azt sem hallottuk, hogy van motor. Azt mondta, ez a nem normális, azt mondja, hogy igazániban nem sokkal különbözik, mint a villany lenne, annyira csöndes. Belül is nagyon csöndes, és nagyon elegáns, kellemes, tehát tényleg utazóautónak biztos, hogy szenzációs. De nem, hiába kapcsoltuk ki a DSC-t, semmi. Azt néztem, hogy még egy Phaeton a 3 liter V6 dízel is 1 másodperccel jobbat tudott nálam, ez is 52,8. Erről az autóra nem tudjuk, hogy mit tudna, mert hogy nem hagyja. Gyorsít, nem hagyja. Próbáld, nyomogass még azt egy kicsit, de egyébként meg... Nyomogass, hát ha bejön rajta Danubius vagy ilyesmi. Valami. Egyébként meg erőben, meg mindenben rendben van, csak így sokáig tart, mire elindul. De hihetetlen csöndes tényleg, ahogy jössz vele. Teszteltem a szemét, kérdeztem, hogy szerintem milyen színű. Lila. Fekete, kék, nem tudta eltalálni. zöld. Azon szoktam röhögni, hogy milyen jó vezetne, ha látna. Siker? Na, valami más verzió is van? DSC off. Egy 10 másodpercig kb. Nyomni kellett. Ez hatalmas előny. Akkor csak szivattál. Rakd fokozatba, úgy jobban megy. Most lesz csak igazán racing green. Ugye? Na legalább az is kiderül, hogy mennyit számít az, hogyha nem fogja a program. Szerintem rengeteget így érzésre, mert nem gyorsult így. Hát igazándiból azért igen, tehát legalább a Phaetont, ami egy ennél nagyobb autó, azt jól lenne megfognánk. Jobban megy, mint a Phaeton. Meg nem olyan hajó, ugye a Phaeton az egy ilyen nagyon ringatózó hajó volt. Ennek a futóműve ahhoz képest nagyon rendben van.
messze nem annyira billegős, meg minden, szóval ugye nagyon kellemes volt, csak nem tudtam kigyorsítani vele. És pont már nem voltál itt, de beszéltük Janival, hogy egy újabb olyan márka. Amiből az első. Tehát már a harmadik a 10 hét alatt. Smart most Sangam. kicsit meg is kaparta az Megnyikkant, igen. Elképesztőek vagyunk. Hogy találunk újabb márkákat. Lassan ivekét kell hozni, vagy nem tudom, mert más volt. Hát azért még. Tehát a Jaguar se volt. Na hát. Sokkal agilisabban jön. Hát nem csodálom. Így, hogy tud gyorsítani? Igen. Hát mondjuk úgy, hogy ez a menes stabilizátor egy ilyen klasszikus beállítású volt. Tehát, hogy Egy ilyen amíg viszonylag vaskalapos? valamerre kormányzunk, addig ne akarjál sietni sehova. Ja, kérem. Ja, hát nagyképükém, ja. Hát mindjárt más a lányzó fekvése. El is megy a rallycrosszos írbe mindjárt. Jani bátyja a kunyhóba. Még jó, hogy ő nyomkodta ott nekem, hogy így jó lesz. Menj így, persze. Mekkora szemét. Nem direkt csinálta, csak ő is azt hitte így már jó, De nem. Azt nézem, hogy ahogy leesik a sikáról, egyet pattan hát csak, és nem még hatott. egy kicsit. Igen, de ez nem rossz. Azért mondom, hogy a Phaetonnál szerintem sokkal jobb a futóműve. Aha. Az sokkal hajósabb volt. Igen. Na. Nesze neked gumivásárlás. Nyomaték is van. Na halljuk, mennyit javultunk. Első kör 52,127, összidő 1 perc 37,3. Szombaton egy hideg sör felvitt. Elég jelentős. Elég jelentőset, 1,8-at tudna, azért egyen jobban hangzik. 52-1. De nézd milyen harc lesz, mert hogy ott van a Vitara S az 51.828-al, téli gumival, ami majd mindjárt jön itt nyárival. Kia Stinger GT 3.3 V6 51.9. Igen, 2 igen. Na így már rendben van. Így már nem rossz, igen. Markánsat tudtál javítani, kedves János, 1,8-at, 52,127, így már Pedig azért... csak ha a kanyarba kinyitottam a kormányt egyenesen, Akkor egy hülye vagy. Nem láttátok, hogy Nem láttuk. pedig csak ha egyenesbe állt a kormány, akkor adott Láttuk gázt. itt a kigyorsítást. Figyelj, a nem olyan régen futott GTV-vel van nagyon egyformában. Az is egy jó autó volt. Igen, egyébként. ez is, én azt gondolom, hogy ez is egy jó autó, így már azért sokkal jobb a sztori. Mondjuk, ne felejtsük el, hogy 50 és 50 félben van az Audi, meg mondjuk egy Merci 250 CDI. Szerintem már az a motor nincs a fénykorában. Tehát, hogy az főleg a 600 Nm-t, azt már így tehát nem annyira hinném el, de alapvetően meg egy kellemes karakterű motor. Itt is ugye, ahogy gáztattam, nekem valamiért hamar ledifferált a hátvér. Úgyhogy emiatt nekem inkább a sper hiányzott, mint az, hogy megfogja még a egyenesig. Szóval, hogy igen, tehát ha lenne benne valami minimális sper, és szerintem még egy sokkal gyorsabb autó lenne, mert azért alapvetően lágy és düllög. És így meg ugye elemelgeti mindig az belső Phaetonnál így gyorsabb lenne. Persze, így már Persze. igen. Tehát, hogy tényleg ez egy nagyon komfortos autó, egy kicsit erősebb motorral. Az, hogy minek van benne ez a performance, meg ilyen-olyan, meg track, DSCM igyekszik, semmit nem csinál, csak Azt nem tudjuk. Azt nem tudom, de alapvetően egy marha jó autó. Meg egyébként jó vezetni, meg jó terelgetni is, mert amikor megcsúszott, akkor is nagyon könnyű megfogni, de az egész vezetés egy sokkal ilyen luxus autósabb, tehát puhább a kormány, minden puhább, mint egy hasonló, de jóval gyorsabb konkurenseknek. Akkor némi kis reklám, és már is jövünk vissza a Vitarával. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatunk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól.
Több mint 1000 jármű, 10 rendezvény, 5 pavilon élmény, csak egy belépőért készen állsz. Irány az Automobil és Tuning Show, Magyarország legnagyobb autósója. Múlt, jelen és jövő autócsora egy helyen, belépőddel idén egy egyedi Mini Cooper kupét is nyerhetsz. Augusztus 27-29 között Budapesten a Ungexpon. Részletek az amts.hu-n. Nagyon-nagyon régóta készültünk rá, hogy kapjunk vissza Vitarát. Ugye egyszer azt gondoltuk... Igen, nem mindenki egyébként, mert nézők nagyon... hogy készültem rá? Az 51-800-as idő után a nézők ugye nagyon várták a téli gumis idő után. Egyszer hoztunk, de akkor az 1.6 szívó lett, az nyilván nem tudott olyat. Most kiírtuk, kértük, hogy küldjenek, és hát nem sikerült szériát küldeni, de legalább tényleg 1.4 turbo, és még nem mild hibrid. Viszont, igen Csabi? Viszont 1.4 turbo. De van egy vesző utána. Igen. Van benne egy kis pici okosítás. Szinte széria. Szinte széria. Egy dokumentummal van igazolva, mármint egy ilyen fékpadi méréssel, 215 lóerő. A korábbi 140-hez képest ez a kicsi okosítás. Igen, a 140-hez képest, ami viszont nem 140 volt, mert az is rajta volt a mérésen, hogy mikor szériában megmérték, akkor is 180 lóerőt mérték. Ezt a Jani említette annó korábban, hogy ugye, hogy mindegyik motorra azt mondják, hogy ezek sose voltak 140-ek, hanem mind több. Mindegyik, igen, a régebben ez már mikor megjelentek az első 1.4 turbok, nem csak a Swiss Sportban, hanem a Vitarákban, és ugye mindegyikre így, aki ment vele, hogy vállalhatatlanul jól mentek, és senki nem akart elinni, hogy 140 lóerő, és akkor én is hallottam, hogy 1-2-t elvittek padra, mondjuk azok inkább ilyen 160, tehát 180-at még nem hallottam szériában. Állítólag akik mérték, azok is azt mondták, hogy ez átlagon felüli erőben van, de abból lett a 215, és nyomatékban is kicsit még ugrott, mert 312 Newton vagy ami azért jó, mert a kupás versenyautónak 300, tehát ez még egy kicsit egy picit erősebb. Viszont ez nem összkerekes, ez első kerék, és nincs benne sper. Viszont nyári gumi. Szóval viszont nyári gumi, tehát valahogy le kell tudni vinni. Ez vinni. megint egy más kombó egyébként. Igen, de én azért az adatokból azt látom, hogy itt meg fogunk lepődni. Az időeredmény, ha le tudjátok... biztos. Ha le tudjátok vinni a talajra az erőt, akkor azért az nem rossz. Játsszuk le, én már most nyomom. Már most megvan le. Te már dolgozol. Na nézzük, ki kezd vele. És egy melegítőkör. Vasutaskám. Na, rendesen. Komolyan mondom, délután nem fogok veletek forgatni. Kész. Te mész, én döntöttem el. Hess innen. Hülye vagy. Az a baj. Baxi, vagy hogy hívták a... Bunkó vagy Baxi. Bunkó vagy Baxi, igen. Az más. Főnök, ez megér vagy 40 000-et. Bunkó vagy Baxi. Ja, meg állítólag van benne egy kis lefújó szelep, hogy... Tehát mégis susogni is fog? Hogy kitűnjön a tömegből, amikor mész a boltba. Ne? Tehát tényleg, hogy egy fehér alapvitara. Az úgy megjönnes párhoz azért az szar, nem? Azt mondta a kedves tulaja, hogy előtte egy 1.6 szívó volt, és utána ült át ebbe, és azért úgy, ő is meglepődött, hogy azért ez egy más kávéház. Hát azért ezzel a beállítással az 1.6 szívónál majdnem szor 2. De még szériában is azt mondta, hogy azért nagyon máshogy mozog. Igen. Ja, az 1.6 szívót is azért pörgetni kell, hogy menjen, ez nem kell, ez megy. Ez megy. Kérlek szépen. Persze az új mild hibrid az biztos még jobb. Nem, de... Hát, nem, mert gyengébb is, és tudjuk, hogy nem. Meg nehezebb, ugye. Pont azért kértük, hogy ha lehet, akkor nem mildot küldjenek. Hát, de kizárt, hogy így legyen, mert minden kommunikáció azt mondja, hogy jobb, úgyhogy biztos, hogy jobb. Igen, én is a reklámokat én is hallottam. Azért mondom, hogy biztos. Megint a mozgásán azt látom, hogy olyan könnyed. Igen. A Tivoli azért kisebb, vagy nagyobb volt, azért látható most igen. így. Igen, így, hogy most itt van. Igen. Egy picivel talán. Milyen exakt hangulódája volt. Föltépi az aszfaltot. A váltás idő volt lassú. Pedig nagyon rövid az egyes, még azt mondta. Ja, viccesen mondta a tulaj, hogy az szántani? Van az egyes. Mások nem alkalmas. Nagyon rövid. Ugye 51.828 a target. 51.828. És azért ott van a környékén Kona 1.6 turbo. Van ott azért olyan baj. Hát meg, hogy Stinger GT-t megvert, ugye téli gumival, az volt az egyik legfájdalmasabb eredmény. Igen.
Ez a Stinger is egyébként egy ilyen referenciaautó lett. Lett, igen, a negatív referenciák között. Pedig nincs bajunk a Kia-val semmi Nincs se. bizony. De valahogy... Figyelj, halad ez. Megyen. Ekogumi ide-oda úgy tűnik, hogy úgy Igen. megy előre. Kinyitottam az összes Vitara eredményeket, hogy lássuk majd, hogy egyébként még esetleg mit tud megverni, vagy hova. Suzuki viszonylatban hol van? Hát most még sehol. Nem A Vitara S az pont középen, a 7. látod? Az 51-8-28. Hát azért az baj, hogy téli gumival például egy régebbi Swiss Sportot is simán megver. Nagyon szépen. Nagyon szépen. Nem semmi. Első kör 52,923, összidő És nem? 1 perc 39,571. Az valamit nagyon tudott az a téli gumi. Az valamit nagyon tudott. A nagyobbik baj, hogy az 1.6-ossal megy át. Ez furi. Ez nagyon furi. Kíváncsi vagyok, mit mond a János. Az nagyon furi. Valami nem stimmel. Valami nem. Vagy túl erős és leforgatja a kereket. Valami. Valami nem stimmel. Vagy mit jelent a JY? János, mesélj, mert valami nem stimmel. Hát Túl erős? azt a Fúha élet című sort párszor elmozsoltam. Tehát az, hogy itt a 3-asba felváltasz, és utána nem találsz bele a jobbosba, mert úgy forog alatta a kerék, hogy igazából nem akar kanyarodni. Majd valahogy beerőlteted, és utána visszafele a balosba is ugyanez a gond, hogy nyomod a gáz, hogy jobb, akkor gyorsuljunk, és akkor meg orral arra csúszik le. Túl erős és nincs fel. Igen. Tehát ha egyenesen áll a kormány, akkor marha jól megy, de hát vagy túl erős, vagy túl... egy másik autónál is, nem Igen. régiben. Igazából vagy túl erős, vagy túl kevés le ez a gumi. Tehát hogy az is, hogy ez a magas oldalfalú gumi, még ezzel, hogy amúgy meg iszonyatosan tudja cibálni az elejét, valahogy nem egy jó kombó. Tehát, hogy nem tudsz belevinni lendületet a kanyarba, mert akkor ugye ledől az oldalára, cserébe, ha rálépsz a gázra, egyből ledifferál az belső kerék, tehát ez egy ilyen furcsa kombó. Próbáltam a második körben, nem tudom mennyire láttátok, már úgy, hogy inkább egyenesebb kigyorsításokat, tehát fordulok nagyobbat és hamarabb kinyitom a kormány, de gyakorlatilag ott az egyenesbe is forgott alatta a kerék, tehát harmadikba. Ereje azért úgy van. Igen, furcsa, mert alul úgy tűnik, mintha nem, aztán amikor odaér abba a zónába, akkor meg füstöl alatt a kerék. Mert azért érdekes, mert 1 másodperccel lassabb, mint a téli gumis idő, és ugyanabban a tizedben van, mint az 1.6 szívó. Tehát, hogy látszik, hogy szenvedős kell legyen, meg különben sokkal jobbat kéne menjen. Igen, őrült munka vele. Az 1.6, vagy a másik, ugye 1.4 turbo, az összkerekes volt, tegyük hozzá. Igen. Az azért azon rengeteget segített. Tehát ott azért állhattunk a gázon és mentünk mindenhova, hát itt nincs ez. Csabi, azért nézzük meg, hogy mit tudsz még kihozni belőle. Tényleg így vigyázz vele, mert itt nem feltétlen talál bele. Vigyázz vele! Tehát a 600 lovas autóval betállalak ide, de ezzel nem annyira. Tényleg jól vitt az egyes autózatúra is. Nem az a legnagyobb. Ott is, hogy eltörött 2-esbe, hogy beállnél oda, akkor már forog alattál. Na, maradják kis helyeden. Autópályán biztos, hogy nagyon menő egyébként a Hát biztos. Tehát akkor a Vitara leviglog valamit, utána... Nem, azt mondta a tulaj, hogy amikor utolérik, akkor van az, hogy egy picit, hogyha odalép, akkor azért úgy van csodálkozás, hogy ez hova megy. Igen. És egyébként olyan jól épül fel az eleje, de ha megjön a teteje a erőnek, akkor az... Hát nézzük,
tehát amikor betapad, akkor úgy elindul. Ott elkezdtem orra csúszkálni. Meg azért abból a tempóból, amit átmentetek a izébe, 95-tel mentek át a mérési ponton, és azért 99 meg 100-zal komoly kocsik mennek, tehát hogy látszik, hogy az a tempó, hogy odaértek, az nem rossz egyáltalán. Igen, nem, mondom, erős, csak azt egyensúlyozni vele, hogy ne essél le. Tehát ezen is egy sper, akkorát az világít segítene, igen. Vagy ha az összkerekes. Vagy ez összkerekbe, igen, ez a tudás. Tehát nem egy kérekén akarnám minden ára levinni azt a teljesítményt. Vagy nyomatékot igazából. Már megy belülre, már mindennel próbálkozik. Már veszi le a métereket. Igen. Na lássuk. összidő 1 perc 39,394. Ez a javított. Javított nem is keveset, szerencsére. Helyet a Suzuki között nem, de ugye 4 tizedet lefaragott. Hát jó, csak ez még mindig ugye a... Hát az még mindig kevés. Az még mindig kevés. Most egyen lassabb, mint a Vitara S gyakorlatilag? 6 tized, 7 tizeddel. 7 tized, bocsánat. Marha. És felhúzza az ablakot. Hagyj járni! Hagyom. Egy 4 tizedet le tudtál faragni, de ugye még mindig gyakorlatilag hát 6-6,5 tizedre vagyunk a Vitara S alapvető idejétől. Milyen volt? Minden rutinomat be kellett vetni. Azt látjuk, hogy a végén már úgy csaltál, hogy gyakorlatilag már a bójákat is raktad arrébb, hogy minél rövidebb úton tudjál haladni. Igen, bármit is. Hát igen, észre kell gázt adni, tehát hogyha picit is túl nagy a gáz, azonnal pörög bárhol, bármi. Úgyhogy nagyon jó erőben van az autó. Viszont egyenesen bődület. Igen, de tényleg, ahogy itt a második körre rámész és a sikára csak gondolsz, már akkor elkezdi elforgatni. Úgyhogy annyira átterhelődik az autó. Csinyán kell vele bánni, ez biztos, és emiatt a vezethetősége azért hagy kívánni valót maga után. Janival azt beszéltük, hogy vagy egy sper, vagy az összkerékhajtásos verzió ilyen pedigrével, az viszont az ütne. Az úgy egy elég komoly kombó. Igen. Akkor azt ajánljuk, hogy valaki építsen olyat, vagy a tulajnak, hogy át kell építeni speresre. Ezek voltunk mára, kövessetek bennünket Facebookon, Instán, YouTube-on, jövő héten találkozunk, sziasztok! Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.